Nem mindenki olyan bizakodó, mint én. Pamacs. De meglátom, mit tehetek. Köszönöm. Az uralkodók bizonyosan értékelni fog bármilyen eddigre felmutatott eredményt. Tartjuk a kapcsolatot. Tartjuk a kapcsolatot. Ezt tartsa. Na. Playfetch. Jó reggelt. Hopp. Renyőr, mit is mondott, mikor jön vissza Dylan nagykövet a minbáról? Pár nap múlva, majd szólok neki. Tudja, elgondolkodtam, nem sokat beszélgettünk még ketten. Szinte alig ismerem magát. Születésemtől kezdve a vallásos kaszt templomában nevelkedtem. 6 hónapja vagyok itt. Mi az egész? Ez igen kellemetlen. Hát, jó napot. Elnézést, nagykövet. Ez miért kellemetlen? Hát, a nagykövet segédjének minél többet kellene tudnia az állomáson élő idegen fajokról, nem de? Igen, rengeteget olvastam, mióta itt vagy. Olvasott? Igen. Az olvasás nem ért el a gyakorlattal. Tudja mit? Bár ez megzavarja a napi rendemet, de a szárnyaim alá veszem önt, és pótolni fogjuk a hiányt. Holnap reggeltől kezdve 2 napon át megmutatom önnek az én Babilon költőmet. Meglátja, nagyon érdekes tapasztalat. Hát, nem tudom, nagykövet. Ó, kedves, jó barátom, bízom benne. A vádlott Karl Edward Müller. Álljon fel. A vád az állomás 2 lakosának és biztonsági tisztjének szándékos és alaptalan meggyilkolása. A bíróság megvizsgálta a vádat és a biztonságiak bizonyítékait. Ezek alapján a bíróság bűnösnek találja szándékos emberölésben. Az ítéletet holnap 10 óra 00-kor mondjuk ki. Isten irgalmazza a lelkének. Az emberiség harmadik aranykorának hajnalazódott föl, 10 évvel a földi minbári háború után. A Babilon tervben egy álom öltött testet. Célja az volt, hogy meggátoljon minden további háborút, és egy olyan helyet teremtsen, ahol emberek és idegenek békésen elrendezhetik vitásügyeiket. Megszületett hát egy űrállomás, egy diplomatáknak, szélhámosoknak, vállalkozóknak és utazóknak egyaránt otthont ad a legkülönfélébb lényeknek, összezárva egy 2.500.000 tonna súlyú forgó képzőszerben, egyedül az éjszakában. Nem beszédtelen hely, de az egyetlen esélyünk a békére. Ez a történet az utolsó Babilon állomásról szól. A 2258-as évet írjuk. Az állomás neve Babilon 5. Hol van? Jaj, most már nem látszik. Nem megyünk érte. Nem. Na jó van.